most Budapesten vagyunk, a legrégibb negyedéve Budapestnek, a Király utca és környéke, amelyik a belvárostól pár percre van, és a Dunától is. És ez egy multikulturális negyed, amiben 220 műemléképületet lehet találni, nagyon sok hotelt, éttermeket, itt van a Zeneakadémia, az opera, a zsinagóga, és olyan élet van itt ebbe a kerületbe, hogy ide szeretnénk meghívni a brazil művészeket, hogy jöjjenek el művészetükkel, képeikkel, és minden olyan tárgyukkal, amit itt Budapesten nagyon nagy érdeklődéssel várnának az emberek.